Kimondani azt, hogy te nem szeretnéd, hogy háború legyen, és hogy te háború ellenes vagy, az olyan biztonságos gondolat. Mármint szerintem valahol genetikailag kódolva nyilván arra vagyunk, hogy nem akarunk konfliktust, tehát hogy ez egymás elleni erőszak rossz, és könnyű azt gondolni, hogyha te kimondod azt, hogy állítsuk meg a háborút, azt nem lehet negatívan érteni. A probléma sokszor inkább azzal van, hogyha te ezt úgy próbálod mondani, hogy amúgy senki más sem akart feltétlenül háborút, és egy kicsit olyan bután fogalmazod meg az egész érvelésedet. Ebbe szaladt bele annak idején 2003-ban Deák Tamás alias Speak az angol nyelvű háború ellenes dalával, amiben nagyjából annyi volt az egész üzenet, hogy a háború ilyen rossz, és nyilván ezzel meg akartam mutatni a zseniális rap tehetségét is. És bár ha úgy vesszük, amúgy a videó sikeres lett, de persze nem azért, mert az emberek annyira megindítódtak volna az üzenetétől, hanem mert annyira nevettek rajta. De ki ez az ember? Hogy lett egyáltalán ekkora sláger, vagy hát meme sláger a Stop the War-ból? Hogy lehet az, hogy még az egyik leghíresebb amerikai sketch műsor, a Saturday Night Live is csinált egy paródiát róla? Egyáltalán mi van Speak-kel ma? Ezekre a kérdésekre fogom keresni a választ ma az Unibet támogatásával a Net Legendák következő epizódjában. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! A játékos időnek vége. Na de, mielőtt belevágunk az előzmények értelmezésébe, nézzük meg egy kicsit azt, hogy egyáltalán mi ez a dal. Stop the war. Check this. I hope my black brothers feel the same like me. Dre, Snoop, Puff, L, Tupac Shakur, rest in peace. Tehát, mindjárt onnan indítunk, hogy fog egy csomó nagy híres rappert, lepacsizik velük, hogy ők a fekete tesói, és meg hát persze nyilvánvalóan Tupac Shakur nyugodjon békében. És amúgy, ha már Tupac Shakurt idehozzuk, akkor neki tényleg azért van köze ugye a háború ellenességhez, hiszen tőle származik ez a híres idézet, hogy van pénzetek a háborúra, de nincs arra, hogy megetessétek a szegényeket, és meg tegyük hozzá, hogy Tupac Shakur tényleg tudott rappelni, és tényleg zseniális szövegíró volt, és hát nem úgy néztek ki a számai, mint ez. I hate terrorists, and I understand you. September 11, I never forget you. Rest in peace. Catch the bad man, stop your plan, Bin Laden, thank Allah. Yeah, come on, stop the war. Oké, tehát szeptember 11-e a dátum, nyugodjon békében, meg hogy aztán fogjuk el a rossz embert, Bin Laden, fejezd be a terved. Feltételezzük egy pillanatra azt, hogy a fogjuk el a rossz embert, az a Bin Ladenre vonatkozik. De hogy amúgy nem ez az egész ürügy a háborúra, mert 2003-at írunk, tehát nyilván az iraki háborúról van szó, aminek az egész kiindító oka az, hogy Bin Ladent kell felkutatni. Tehát most akkor tegye le mindenki a fegyvert, és ne harcoljunk, vagy pont, hogy vegyük fel a fegyvert, hogy a Bin Ladent elfogjuk. Tehát ez mindjárt belemegyünk ebbe az ilyen nagyon mocsaras filozófiába az igazságos háborúról, tehát hogy az állítsuk meg a háborút, az igazából azt jelenti, hogy csináljunk nagyobb háborút, hogy gyorsabban vége legyen. Ami nem teljesen egyezik szerintem a dal üzenetével, szóval fura, hogy a dalszövegben ez itt van. Mindegy, nézzük a refrént, mert a refrénben minden égető kérdésünkre választ kapunk. Sometimes people make a war, don't know what it's for. Business. Say you start the war. A két legjobb idézet ebből a számból, az ugye a refrén környékén van. Az egyik kedvencem, vagy talán ez a top kedvencem a business a refrénben, amikor a nem tudom miért van a háború üzlet. Meg a másik nyilván a refrén végi yeah, come on, ami hát ez lett a legnagyobb szállóigévé ebből a számból, és nekem valamiért már csak ez a hülye dínós mém jut eszembe, hogy itt keverjem a szezont a fazonnal. Na mindegy. Így megy tovább ez a szám, Speak, énekel, rappel, zenére beszél egy temetőben, miközben egy ezüstszínű Porsche-ra támaszkodik, és közben
a katonai temetőben vannak, ott nyugszanak körülöttük a halottak, de hogy ne menjünk el amellett, hogy amúgy a refrént olyan emberek éneklik, mint mondjuk Takács Tamás, aki a Carthago frontembereként lett ismerős azoknak, akik még éltek a 80-as években, Naszvagyi Tamás, aki színész és musical énekes, Bebe, a Back to Black, annó Back to Blacknek a frontembere, és itt van Varga Miklós, aki az eredeti, az István a király ős bemutatójában ő volt István. Szóval, hogy így ezek egyáltalán nem kis nevek. Hogy kerültek ők egyáltalán ide? Nos, a nyomozás során találtam egy csomó interjút, beszélgetést a résztvevőkkel, nem csak Deák Tamással, hanem a résztvevő vendégművészekkel, és ezekből elég jól össze lehet ollózni a történetet, hogy hogyan született meg ez az egész klip. Annak idején az Index bulvár rovata, a Velvet volt az, aki kirobbantotta ezt az egész sztorit, úgyhogy muszáj megjegyeznem Suzy nevét, aki újságíróként ezt az egészet még annak idején felgöngyölítette, és most én tudtam belőle informálódni. Tehát, adott Deák Tamás, aki vállalkozó volt, hogy pontosan mit csinált, azt nem tudjuk, de erre még rátérek később, és pont kitört az iraki háború, amikor az ő vállalkozása is csődbe ment. Épp ült egy kávézóban, amikor szóltak a hírek az iraki háborúról, és akkor született meg a fejében ez a dallam, meg ez a szöveg. Gondolkozott, hogy ezt valahogy jó lenne megvalósítani, meg ezzel valahogy foglalkozni így a zenéléssel. Mint kiderült, ő Bebének valami régi barátja volt, úgyhogy őt kereste föl, hogy hogyan lehetne ebből csinálni valamit. Bebe szerette ezt a barátját, úgyhogy segített neki, és a vendégművészekről gondolhatnánk azt, hogy valami kis minimál gázsiért, ilyen kis szabadúszó, beugrós projektként ezt elénekelték, de nem. Ők tényleg annyit tudtak, hogy van itt egy ilyen háború ellenes dal, tök pozitív üzenettel, a Bebének valami ismerőse, menjünk el énekelni, úgyhogy elmentek és elénekelték. Speak elmesélése szerint ötlettől a megvalósulásig kb. 3 hét volt ez az egész, amíg a klip is létrejött, és a vállalkozásából maradt utolsó 3 millió forintját fektette bele ebbe az egészbe. 2003-ban felkerült az internetre ez a videóklip, és elkezdtek vele házalni kiadóknál, de azt hiszem mondanom sem kell, hogy ez nem jött össze, és Tamás rap karrierje, vagy hát zenei karrierje az sosem indult be. A következő 2 évben nagyrészt csönd volt ezzel kapcsolatban. Speak elment gyógymasszörnek, viszont aztán 2005-ben valami megváltozott, valahogy rátaláltak erre a videóra. Nagyon nehéz még a webarchívum segítségével is kideríteni, hogy ki volt az első, hogy honnan jött ez az eredeti, mert az eredeti feltöltések linkje már nincsen meg korabeli fórumokat se találtam. Találtam olyan forrásokat, amik szerint eredetileg külföldi fórumokon fedezték fel, hogy a hülye magyar rapper, aki a háborúról énekel, de ami egész valószínűnek tűnik, hogy magyar popkult blogok, nevezetesen nyilván a Subba volt az, aki felfigyelt erre és megtalálta ezt a videót, és aztán nyilván elküldte a Velvetnek, hogy ők is írjanak róla, mert rohadtul vicces, és akkor ezzel berobbant az egész. Az internet nagy mémje lett Speak és a tört angolsággal és hatalmas pátosszal előadott háború ellenes himnusza. Amikor először felbukkant ez a videó, akkor jogos volt a feltételezés, hogy ez az egész csak egy paródia, és amúgy, ha az lett volna, annak tök jó, de aztán elég hamar kiderült, hogy nem, ezt valaki tényleg komolyan gondolta, és ezzel akarta megalapozni a rap karrierjét. A hirtelen jött figyelmet Speak látszólag egy kicsit félreértette. Ahogy pörgött ez a dolog 2006-2007-ben, egy kicsit úgy tűnt számára, mintha ez most valahogy révbe ért volna, mint hogyha most befutott volna, hiszen hát hívták koncertezni mindenféle egyetemi bulikra, közben nyilván inkább csak röhögni rajta. Még lemezszerződést is ajánlottak neki, amiből nyilván nem lett semmi, de ettől függetlenül előkerültek más számai is. Az egyik kedvenc ilyen esetem, amikor meghívták a Cool TV-be, igen, tehát volt egy ilyen Magyarországon, hogy Cool TV, szóval ide elhívták egy műsorba, hogy énekeljen, vagy az túlzás, hogy rap, nem is rapnek hívnám, tehát hogy így beszéljen, előadja egy másik szerzeményét. Szóval Speaket abszolút felkapta az internet, kiderült, hogy ő tényleg ennyire vicces, vagyis hát nem érti, hogy mennyire vicces és hogy nevetnek rajta, vagy talán érti, hogy rajta nevetnek, de azért megpróbál belőle egy kis pénzt csinálni. Lényeg a lényeg, sokat hívták szerepelni, és ő lelkesen szerepelt mindenhol. Még az is felmerült, hogy egy nagyjátékfilm főszerepét kapja ő meg,
bár itt is szerintem nagyobb az esély arra, hogy csak szivatták szegényt. Tehát adott Dezső András, akinek neve ma már talán ismerősebb lehet közéleti újságíróként, de akkoriban, bár mozgott a médiában, nem volt olyan nagyon ismert a neve. Álnéven írta egy regényt, a Párduc bosszúját, ami egy ilyen paródiája volt a kora 2000-es évek ilyen kopasz, autónepperes, ilyen macsós világának. Kitalálták, hogy beszervezik Deák Tamást, hogy ebből csinálnak egy filmet, és majd ő lesz a főszereplője. Nyilván nem tudni, hogy amúgy mennyire volt reális, hogy ebből film lesz vagy sem, de mondom, Dezső András összeült a Velvet újságírójával, és elmentek megkeresni Speaket, vagyis hát Deák Tamást ezzel az egész ötlettel. Mint kiderült, tőle abszolút nem áll távol a színészkedés, sőt, épp a Portugál című darabot játszotta egy amatőr társulattal. Dezső Andrásék elmentek megnézni, és aztán beszéltek vele erről a filmről, és látszott, hogy ennek kapcsán is tökre belelkesedett, hogy majd most akkor ezután majd nagy kanállal lehet élni az életet, de hogy így nem esett le neki, hogy ez az egész egy ilyen szivatás volt, és nyilván most már ismerve Dezső Andrást azért jobban értjük, hogy ez egy szivatás volt, és soha nem volt abból terv, hogy ebből tényleg filmet csináljanak, ha pedig mégis, akkor nem Speak főszereplésével. Szóval ilyen és ehhez hasonló sztorik tömkelege kapcsolódott Speakhez. A Velvet szegényt szivatta éveken keresztül, még nem aztán 2008-tól kezdve úgy megfeledkezett róla az internet közössége, időről időre elővették ezt a klipet, meg a vicces sztorikat vele kapcsolatban, de úgy ténylegesen sokat már nem láttuk innentől kezdve. De közben nemzetközi hírneve érlelődött, hiszen legközelebb 2017-ben merült fel Speak neve, ám ezúttal igazából kimondatlanul. A Saturday Night Live ugyanis készítette egy World Peace Rap című sketchet, ahol hát igazából keresni se nagyon kell, hogy egészen egyértelműen Speak inspirálta őket, konkrétan szinte betűről betűre lekopintották, csak a zenét cserélték le. Nyilván az egész sketchnek az elején látható Slavic Jam Records kifejezés arra enged következtetni, hogy ez valószínűleg inkább csak egy ilyen általános paródia akart lenni, hogy ezek a szláv, kelet-európai országok mit énekelnek, meg rappelgetnek arról, hogy USA meg háború, és közben igazából nem is tudnak angolul, meg nem is tudják, mi van nálunk, és akkor az egész elég ki akarták ezt figurázni, és valamilyen okból egyáltalán nem távolodtak el Speaktől, de hogy őszinte legyek, nem vagyok biztos abban, hogy azzal számoltak, hogy a közönség ismeri az eredeti Speaket, csak inkább egy ilyen érzést akartak átadni. Amennyit tudunk ezeknek a nagy humorműsoroknak a szerkesztőségéről, ez ugye úgy néz ki, hogy a sketcheket összefogva egy nagy csapat írja, mindenki dobál be ötleteket, és aztán megvalósítják. Én azt tartom legelképzelhetőbbnek, hogy valaki a szerkesztőségből ismertem mémként, láttam még annak idején ezt a videót, hiszen mondom, tényleg látszott az, még a korabeli feltöltéseken található kommenteken, hogy nagyon sok külföldi találja meg ezt a dalt, és nevet rajta, hogy hülye magyarok. És szerintem ennyi volt, hogy a szerkesztőségből valaki ezt megtalálta, bedobta, hogy csináljunk egy ilyet, de hogy nem hiszem azt, hogy a széles közönség ismerte volna. Ez nem egy olyan paródia volt, hogy ezt mindenki érti, és így reflektálunk egy mémre, hanem inkább csak egy ilyen általános paródia, és szerintem pont azzal számoltak, hogy nem ismerik az embert, ezért megúszhatják azt, hogy teljesen lekopintják. Azóta Tamás Amerikába költözött, és próbál betörni Hollywoodba, találtam róla mindenféle profilokat ilyen színész stúdió honlapokon, ott vannak az ilyen színész headshotjai meg ilyenek, és egyetlen szerepét is megtaláltam a díjnyertes 2019-es Mayra című filmben. Ez a film egy transznemű prostituáltról szól, aki Mexikóba megy, és ilyen kartel bandaharc közepén találja magát, és akkor az egész film egy ilyen kihallgatás, amiben így felidézik a sztorit. Mindegy. A sztori egy pontján a kartelbandatagok elmennek egy amerikai kocsmába, és itt az amerikai bandának a német vezetője telefonon ordítozik az egyik bandataggal, és őt alakítja Speak. Nem tudom, mennyire ismeritek a The Room című legendás rossz filmet, annak idején egy toplistában meséltem róla. A sztoria, mármint a film elkészültének, az kb. Annyi, hogy volt ez a Tommy Wiseau nevű figura, aki kb. 40-50 évesen megérkezett Los Angelesbe egy rakás pénzzel, amiről semmit nem tudunk, honnan van neki, és elkezdett színésziskolába járni. Itt a színésziskolában megismerkedett más amatőr színészekkel, és ő kitalálta, hogy ő ír egy forgatókönyvet, és akar csinálni egy nagyjátékfilmet. Fogta és megvett minden felszerelést, ami kell egy filmforgatáshoz, ami, értsétek, az nagyon drága. Tehát, hogyha valaki az első filmjén dolgozik, akkor többnyire legfeljebb bérelni szokott ilyen dolgokat, ő megvette,
és aztán fogta, leforgatta a filmjét, ő rendezőként, egyedüli producerként sehonnan nem kért hozzá pénzt, és megcsinálta amatőr színészekkel. A film egy nagyon bizarr jelenség volt. Nyilván nem nézték meg sokan, az eredeti bemutatóján pedig még egy óriás plakátja is volt Hollywoodban, de utána pedig egy ilyen kultikus klasszikus lett, mert egy borzasztóan rossz film. De tényleg egy nagyon-nagyon rossz film, a legamatőrebben amatőr film, és egy ilyen legendás példává vált, hogy mit ne csinálj, hogyha az első filmeden dolgozol. Tényleg borzalmas színészi alakítások, elképesztően követhetetlen kusza forgatókönyv, fölöslegesen túl sok és túl hosszú random szexjelenetek. Mindegy. Ami félre sikerült egy filmen, az félre is sikerült, de mondom, egy ilyen kult klasszikus lett, és azóta is vannak vetítései, stb. Viszont Tommy Wiseau személye azóta is teljesen a rejtélyek homályába burkolózik. Mond magáról mindenféle dolgokat, hogy mit csinált ő előtte, de ezek a sztorik nem összeegyeztethetőek egymással, és nem tudni, hogy miről hazudik és miről mond igazat. A film másik főszereplője, Greg Sestero, múlt nyáron amúgy itt járt Budapesten, hogy a Roomnak egy ilyen speciális vetítést csináljanak. Mi is ott voltunk Gergővel, és ott is többen kérdezték, hogy de tényleg mit lehet tudni Tommy Wiseau előéletéről? És azt mondta, hogy őszintén még az életkorában sem teljesen biztos, pláne nem abban, hogy honnan jött. Valahonnan Kelet-Európából tényleg nem tudni ezt pontosan. A lényeg az, hogy felbukkant, nagyon sok pénzzel, amiről megint csak nem tudjuk, hogy honnan van, és megcsinálta ezt a filmet, és bevonult a legendák csarnokába. Egy kicsit ilyen karakter szerintem Speak is. Amúgy az egy külön vicces dolog, hogy konkrétan ugyanabban az évben készítette Tommy Wiseau Roomot, mint amikor Speak a Stop the War-t, de hogy így ő előtte vállalkozó volt, maradt 3 millió forintja, és az egyik ilyen velvetes interjúban elmondta, hogy ez az egész ilyen alvilági autónepperes, kopasz, éjszakai életes dolog nem áll tőle távol, szóval, hogy így lehet fantáziálni arról, hogy ő vajon pontosan mit is csinált előtte. Annyit tudunk az ő elmondása alapján, hogy ő abszolút élte ezt a kopasz BMW-sek életét, amíg nem egyszer csak ráunt erre, és valami mást akart. Megcsinálta ezt a klippet, és hát végső soron hozott neki hírnevet, de azért valószínűleg nem olyat, amit ő akart. De azt azért tegyük hozzá, hogy legalább őszinte, tényleg őszinte. Még annak idején, amikor az Önkényes mérvadóban Puzsér és Oscar értelmezni próbálták a Stop the War dalszövegét, akkor is megfogalmazták, hogy kb. Egy 5 éves szintjén beszél a geopolitikáról, és mint egy óvodás úgy rakja össze ezt az érvelését a háború ellen, de legalább amúgy nem érzed azt, hogy a szándékai ne lennének őszinték. Azt érzed, hogy ő is, ahogy énekel, ő tényleg valami jobbat akar. Bebe és a többi énekes, akik bejelentettek erre húzva, ők is valószínűleg tényleg elhitték valamilyen szinten azt, hogy ez lesz majd a magyar We Are The World, és akkor majd ebből lesz valami nagy háború ellenes sláger, még hogyha a minőség megkérdőjelezhető is. Érdemelte volna ő jobbat? Lehetette volna többet lehúzni ebből a mémből? Azt hiszem, a sorozatban bemutatott összes netlegenda közül talán Speak az, aki a legjobban tudott kapitalizálni azon, hogy az általa alkotott dologból mém lett. Tényleg rengeteg ilyen felkérése volt, elment énekelni, előadni, szerepelni, interjút adni, stb. Ebből nyilván azért valamennyit keresett. Szóval én azt gondolom, hogy igen, ő kihozta a maximumot ebből az egészből, még akkor is, hogyha esetleg nem tudta, hogy rajta röhögnek, de még hogyha tudta, hogy rajta röhögnek, akkor is szerintem így jól kezelte az egészet. Ti hogy emlékeztek Speakre, a magyar rapperrel? Láttátok akkoriban a videóját, vagy ez most teljesen újként hatott nektek? Beszélgessünk a kommentekben, vagy a Discord szerverünkön, ez linket találsz a leírásban. Mint mindig most is sokat segít, hogyha lájkolsz, kommentálsz, feliratkozol, követsz mindenféle helyeken, várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.